ország őstörténetének legismertebb mítosza a csodaszarvas legendája. Annak emlékezetére kezdjük lovas műsorunkat ezzel a szimbolikus bevonulással. A rejtelmes őshazából a szarvas vezette eleinket a napfényes Sztyeppe világába. Ott kovácsolódtunk néppé, és jelentünk meg Európa történelmének színpadán. Él az emlékezetünkben egy kép arról a világról, koronként és emberenként különböző, mégis valahogy közös. Talán ez a kollektív emlékezet. A Sztyeppe világának haditornáját szeretnénk a lovasjáték keretében felidézni, tanulságul és szórakoztatásnak egyaránt. Ha így megmozdul emlékezetünk állóképe, akkor sikerül, amit akartunk. Akkor hát vágjunk a közepébe. Nézzük a legközismertebbet, az íjat. Ezt az eszközt ott találhatták ki, ahol az élet lóhátán zajlott, az eurázsiai Sztyeppén. Térben ez a Kárpátoktól Mongóliáig terjed, időben pedig a szkítáktól a tatárokig majdnem 2000 év. Ez alatt mindvégig ez a szerszám uralta a vidéket. Európa népei közül mi vagyunk az egyetlen, aki ennek a kultúrkörnek létező nemzetként örökösei vagyunk. Mutassunk hát valamit ebből a tudományból, lássuk, méltók vagyunk-e az örökségre. Sokan kérdezik, milyen messze hordanak ezek az íjak. A jurta mellett áll két lovas. Számok helyett bemutatják. Harci helyzetben a célsáv 200-300 méterre is lehetett. A következő néhány lövés nem olyan hosszú, viszont hangot ad. Zengő nyíl. Irányt szabtak, vagy jelt adtak vele. Most célzott lövések következnek. Álló helyzetből mozgó célra, mintha fölreppenő madarat kellene eltalálni. Hát te hová mész? Ha már csak rá nem Sokkal sportszerű, mint a sörétes puska. Harci helyzetben az volt a jellemző, hogy gyorsan mozgó lovas csapatok kiszámíthatatlanul cirkáltak az ellenség körül. A gyakorlat lényege, hogy a lovas vágta tempóban tudja kifejteni a tűzerejét. Általában kijelölt területre egyszerre zúdítottak nyílzáport, ez okozott nagy veszteségeket. Nehezebb volt ennél, ha az ellenség sorfala előtt vágtázva egy pontos, kijelölt célt kellett eltalálni. Ilyen jellegű céllövő gyakorlatot látnak most.
nehézséget jelent ennél a gyakorlatnál, hogy a lövéseket változó irányba, előre, oldalra, sőt hátrafele kellett leadni. Ennyi lövésből már jutott a célba is, úgyhogy tekintsük ezt leküzdetnek, már csak azért is, hogy áttérhessünk a következő feladatra. Nézzük meg a kézitusa eszközeit. Egyszerűsége folytán legelterjedtebb lehetett az a kis harci balta, amit a múlt századi elnevezése alapján fokosként tartunk számon. A 10. századi sírleletekben találtak alig különböznek a betyárok szerszámjától. Egy fordulónyi sisakverés után pár viadalt látunk. Összeüti a fegyverét, erre indulnak. Meg kell kerülni a két letűzött gerelyt, szembe egymással, és rohan. Aki hamarabb leüti az ártatlan bábú fejét, az győzött. Következő két lovas hasonlóan méri összetudását. A szabály ugyanaz, de nem fokossal, hanem egy lándzsa méretű gyakorlófával.
gyakorlat vége pedig gerelyvetés vágtából, ez már éles fegyverrel. Az erejét mutatja, hogy az acélhegyek 6-8 cm mélyen fúródnak a farönkbe. Kíméletesebb. A célja épp az, hogy elkerüljék a vérontást. Lovat, marhát is lehet vele fogni, harc közben fogolyejtésre használták. Botospányva a neve. Most látható is, körülbelül hogyan működött. Óvatosan kell, nem szabad a nyakára, mert akkor nem tud vacsorázni. Utoljára hagytuk ebben az arzenálban azt, ami talán az egész könnyű lovasságot szimbolizálja a későbbi korokban is, egészen a huszárokig. A kardot, pontosabban a szabját. A különbség az, hogy a szabja enyhén ívelt és kimondottan a könnyű lovas akciókhoz használták. Az eddig látott eszközökkel együtt az jellemzi, hogy nem túlságosan nehéz. A hatásosságukat ezeknek a lovas alakulatoknak a hallatlan mozgásdinamika adta. A vágta tempó fokozta az átütő erőt. Két lovas egyszerű vágógyakorlatot végez egyenesből és fordulásból. Féle lovaskendónak lehetne tekinteni. A találatokat nem csak jelzik, hanem keményen odaütnek. A fejvédők az ütés erejét némileg tompítják, így van a fiúknak esélye, hogy épp bőrrel megússzák. A szabály az, hogy nincsen szabály, csak ütöd a másikat, de meg üssed helyettem is! Igazíts meg a portáit! Üssed a fejét is! A találatok nem volnának tisztán követhetők, kérem, hogy a közönség szavazjon érzése szerint a küzdők tartalmának színére. Igazíts meg a portáit! Üssed még kívánja!
mérlegelni kellene a végeredményt. Közönség szerint melyik volt a jó? A föld vagy a kék? A nagy vérengés közepette érezhető volt eddig is, hogy ez játék. Játszunk hát tovább, és most már leplezetlenül, majd meglátják, mekkora küzdelmek kerekednek belőle. Először egy kecskebőrt próbálnak igazságosan elosztani. Az osztozás 2 lóerővel történik. Lásd ki a keziből! Simon! Na most szurkoljanak, hogy hajrá, piros! Mind a kettő piros. Hajrá, piros. Mind a kettő piros. Pirosak? Megvan. Hát veled mi lett? Kicsúszott a kezemből. Miért jutott egy adás, hogy mit csinálja? Azzal lehet vigasztalódni, hogy az okos enged. De a világjára kecskére, mert a következő játéknak is az a főszereplője. Ez a kecske ki van tömve, és el kell rabolni. A földről fölkapni a lóhátára, aztán bedobni a zöld kocsiba. Magában sem kis feladat, de úgy, hogy a lovas csapat ketté válik, egymás ellenére próbálják ezt végrehajtani, így már igen kemény küzdelemnek lesz az elindítója. Rögbi és kosárlabda lóháton. Közép-Ázsiában buszkasi néven igen. Jó az! Mi a feleget? Eszülödös vagy legyen! Na! Köszi, viszont! Nem oda neki! Az elszántságon kívül egy kis szerencse is kell a győzelemhez. A dulakodástól igen megszomjaztunk, és most ivókürtöt veszünk a kezünkbe. Az italt körbejártatjuk a 4 égtáj felé.
csinálni! Hey! Szerintem kapunk fel! Ami maradt, mert az ügyesebbeknek maradt, azt elfogyasztjuk az önök egészségére. Végére érve a játéknak, ez egyben a búcsú pohár is. Ha tetszett, amit láttak, vigyék a jó hírünket. Reméljük, hogy még találkozunk. Ezért hát a viszontlátásra. Hey! A habmat tudod mikor? Ahogy fillekét a lovast. Aztán ő nem. Kérdezzük meg, lovast nem lehet?